Sok szeretettel köszöntök mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt. Ha azt mondom, hogy prémium takarítás, a legtöbbeknek egy sima akkus porszívó, vagy éppen egy robot porszívó jut az eszébe, de mi van akkor, hogyha a lakásban makadt sárfoltok, kiömlött kávé, tejbegréz, vagy esetleg zsíros szennyeződések is vannak? Esetleg még a kisállatok sem szobatiszták? Na itt jönnek képbe a keménypadló tisztítók, ebben a kategóriában a Roborock, a Dyson, vagy éppen a Tineco is versenyzik a Dreamivel karöltve. Ma a szegmens egyik csúcskategóriás képviselőjét hoztam el nektek, ez a Tineco FloorOne Station S9 Artist, méghozzá hihetetlen tudással és technológiával, tehát nem a sima és nem a Steam verzió, hanem a kínálat legteteje. Ugyanis nem könnyű igazodni a gyártó termék megnevezései között. A külföldi és az itthoni influencereknél is óriásit megy ez a széria, a tesztek és a vélemények alapján pedig ez a gép akar lenni a takarítógépeknek a csúcsa, de vajon megéri az árát, vagy csak egy túlárazott csillogó kütyű? Ebben a videóban utána járok ennek, közösen megnézzük a tartozékokat, a technikai tudást, a dizájnt és persze az előnyök mellett a fájó hátrányokat is. Ti pedig írjátok meg a véleményeteket, hogy milyen eszközt használtok takarítás céljából, és a lájkot se felejtsétek el. Kezdjük a kicsomagolással, mert egy prémium gépnél a körítés sem mindegy. A dobozban magán a gépen kívül kapunk egy masztodon méretű dokkolóállomást, erről később még sokat fogok mesélni, mert ez a gép lelke a takarítás után. Jár hozzá egy gyári Tineco tisztító folyadék koncentrátum, egy plusz cserehenger kefe és egy extra száraz szűrő, vagyis HEPA szűrő, és egy tisztító kefe a tartályok karbantartásához. Jó pont, hogy a kopó alkatrészekből rögtön adnak tartalékot, így nem kell azonnal a boltba szaladni cserehengerért többek között. Alapvetően nézzük meg a külsejét, mert az Artist jelző az nem véletlen. Ez a gép eléggé jól néz ki. Az anyaghasználat magas szintű, a burkolat kapott egyébként egy különleges kristályos IMD réteget, ami nem csak védi a karcoktól, de ad neki egy mély, elegáns csillogást is. De a lényeg a mérnöki munka. A Tineco ennél a modellnél megcsinálta azt, amit a korábbi szérieknál sokan hiányoltak, a tiszta víztartályt levitték a szívófejre. Miért zseniális ez? Két okból is. Egyrészt a tömegközpont így lent van, vagyis a kezünket alig terheli a gép, másrészt pedig ez a plusz súly a fejen 30 Newtonos nyomerőt fejt ki a padlóra. Tehát nem csak simogatja a követ, hanem ránehezedik, szó szerint lesúrolja a koszt. És itt van a másik hatalmas fegyvertény, a Hyper Stretch 180 fokos lay-flat kialakítás. A gép teljesen mindössze 12,85 cm magasságban síkba fektethető. Végre be lehet vele menni a kanapé, vagy éppen az ágy és a bútorok alá, anélkül, hogy a koszos víz visszafolyna a motorba. Erről egy zseniális háromkamlás szétválasztó rendszer is gondoskodik a koszos tartályban, ami külön választja a levegőt, a folyadékot és a szilárd koszt is. Na de mit tud papíron és a valóságban? A modell szívét egy 230 wattos motor adja, ami a kategóriában kiemelkedő 22 kPa-os szívóerőt produkál. Ötféle üzemmódunk van: Auto, Suction, vagyis csak szívás, Max, Eco és Quiet. Bár gőzfunkció nincs ebben a modellben, a tudása mégis brutális. Egyrészt a beépített víz elektrolizáló rendszernek köszönhetően a sima vízből másodpercek alatt készít természetes fertőtlenítő rendszert, ami vegyszerek nélkül pusztítja el a baktériumok 99,9%-át. Másrésztről a gép 50-55 fokos meleg vízzel mos fel, amit a dokkoló állomás automatikusan tölt át belé. Ez a meleg víz és a zseniális Hydro Burst nagynyomású vízsugár funkció garantálja, hogy a rászáradt zsíros konyhai foltoknak esélyük se legyen. A száraz szennyeződések felszedésében egyébként kiemelkedően jó a cucc, a rászáradt foltoknál azért érdemes néha többször is áthúzni a felmosót. Természetesen nem hiányozhat a Tineco védjegye, az iLoop okos szenzor sem. A gép folyamatosan figyeli a padló szennyezettségét, a kijelzőn lévő LED gyűrű pirosból kékre vált, hogy a tiszta a felület. Automata módban magától állítja a szívóerőt és a vízmennyiséget a koszhoz mérten. A mozgásról a Smooth Drive rendszer gondoskodik, és az azt jelenti, hogy a kerekekben külön motor van, ami besegít a tologatásba. Ha előre mész, előre húz, ha hátra, akkor hátrafelé segít. Ebből a hátramenet mondható egyébként extrábbnak, először furcsa is volt nekem, hogy így működik. Igazán üdvözlendő, hogy a Triple Edge technológiának köszönhetően a kefe mindkét oldalon és elől is szinte teljesen ki van tolva a gép széléig, így a szegélylécek mellett sem hagy ki sávokat, meg egyébként közel is tudjuk tolni hozzájuk. Nyilván nem 100%-os, de a kategória átlagnál sokkal jobb egyébként. Külön tetszik egyébként, hogy egy gombnyomással vizet is tudunk spriccelni a készülék elé, így egyébként fel tudjuk lazítani az esetleg makacsabb szennyeződéseket.
Ráadásul a szívófej alján lévő Streak Free okos lamella motorizát. Ha előrefelé mész, felemelkedik a nagyobb kosz előtt, ha hátrafelé húzod, rásimul a padlóra, hogy egyetlen csík víz sem maradjon utána. A világítás is jól tud jönni, hiszen sötétebb helyeken, vagy akár nappal is jobban látjuk egy porszívó, vagyis felmosó előtti területet. Hatalmas előny az MHCBS technológia. Ez azt jelenti, hogy a gép menet közben folyamatosan friss vízzel mossa a kefét, a beépített kaparó, vagyis Dual Block Anti-Tangle pedig azonnal lehúzza a koszos vizet és a hajszalakat a hengerről. Tehát nem a rajta lévő koszt kenni szét a padlón, mint egy hagyományos felmosó. De a legnagyobb forradalom maga a Station, azaz a dokkoló. Van benne egy óriási 5 literes tiszta víztartály. Amikor a takarítás után visszateszed a gépet, a dokkoló gombnyomása teljesen automatikusan feltölti a porszívó saját tartályát meleg vízzel a következő körre. Nem kell minden alkalommal a csaphoz rohangálnod, sokkal könnyebb így a folyamat. És mi történik, hogyha leállítod? A legtöbb ilyen gépnél ott marad egy csík, koszos víz. Az S9 Artist viszont kikapcsoláskor automatikusan hátrafelé és előrefelé is gördül egy kicsit, és megfordítja a forgás irányt, hogy az utolsó csepp vizet is felszívja. Igazából ez tényleg zseniális figyelmesség, de lássuk egyébként milyen a gyakorlatban, vagy milyen tapasztalatokról tudok beszámolni. Az első dolog, ami rögtön feltűnik, hogy a Smooth Drive rendszer tényleg nem csak egy jól hangzó marketing kifejezés, a készülék folyamatosan húzza magát előre, és hátrafelé is érezhető a rásegítés, és sokkal kisebb erőt kell kifejteni, mint egy hagyományos vezeték nélküli, felmosó porszívónál. Ez a gép viszont már nem csak porszívó, hanem egyszerre porszívó és felmosó is, ezért a két feladatot együtt kell értékelni. A finom port, morzsát, állatszőrt vagy éppen hajszalakat gyakorlatilag egyetlen húzással összeszedi, nagyobb darabos szennyeződések, például a gabonapehely, rizs vagy kisebb ételmaradék, ezek sem okoznak különösebb problémát, feltéve, hogy nem túl nagy mennyiségben kerülnek egyszerre a padlóra. A nedves szennyeződéseknél, például kiömlött kávénál, teánál, üdítőnél, vagy éppen tejnél nagyon látványos a különbség egy hagyományos felmosóhoz képest. Nem szétkeni a koszt, hanem hengeren keresztül azonnal felszívja a szennyezett vizet, miközben egyébként vízzel mossa át a felületet. Persze a mélyebb fugákból nem mindig tudja kiszedni, de egyébként jól működik. Bezárott foltoknál is más egy kicsit a helyzet. Ha például a ketchup, lekvár vagy más rászálladt sár kerül a padlóra, akkor azért több áthúzásra is szükség lehet. Ez nem ennek a modellnek a hibája, hanem gyakorlatilag minden ilyen típusú készülék sajátossága. Jó hír viszont az, hogy nem kell külön felmosni utána, néhány lassabb áthaladás általában elegendő, mondom a mélyebb fugákat kivéve. A Tineco ennél a modellnél már egy továbbfejlesztett hajfeltekeredésgátló rendszert használ, így jóval ritkábban kell kézzel kiszedni a felcsavarodott hajszálakat a hengerből. A Tineco saját alkalmazása továbbra is elérhető ehhez a modellhez. Személy szerint én ezt nem érzem egyébként egy nélkülözhetetlen funkciónak, de hogyha valakinek fontosak a statisztikák, vagy éppen a karbantartási értesítések, annak hasznos lehet egy ilyen alkalmazás, és maga az applikáció megmutatja például az akkumulátor állapotát, a tisztítási előzményeket, illetve figyelmeztet, ha valamilyen karbantartás esedékes. Az akkuidőre sem lehet panasz. A Tineco ebben a modellben már szakította a régi akkumulátorokkal, egy vadonatúj, okostelefonokból is ismerős punch cell, vagyis tasakos akut rakott ebbe a gépbe. Ezzel autómódban kényelmesen hozza a 40 perces üzemidőt, ha pedig fixen a maxot használod, akkor stabilan bírja az olyan 20-30 percet. Nem őrülten hosszú takarítási idők ezek, de ennél többre szerintem egyszerre kevesen is lennének képesek, szóval azért egy szuszra ennyi bőven elég. Mondjuk úgy, hogy átlagosan 80-120 négyzetméteres lakás takarítására általában elegendő egyetlen töltés. A kedvenc részem pedig a takarítás utáni takarítás, illetve annak a hiánya, mert miután visszatettük a dokkolóra, megnyomjuk az öntisztítás gombot, és a Tineco nem csak átöblíti a rendszert melegített vízzel, hanem elindítja az upgraded flash dry rendszert 85 fokos forró levegővel, és így fújja át a hengert és a teljes levegőutat. Közben a kefe 720 fokban oda-vissza forog, hogy a sörték bolyhosak és teljesen szárazak maradjanak. Mindez mindössze 5 perc alatt megvan, és választható egyébként egy extra csendes, nagyjából 45 decibeles szárítási mód is, hogyha éjszaka takarítanál. Nincs büdösödés, nincs penész, szóval ez menő. Persze azért összegezni is érdemes, mert a 180 fokos lefektethetőség, a lenyűgöző 30 Newtonos nyomerő, az egész csendes működés, a kiváló manőverezhetőség, a precíz peremtisztítás, a korrekt akkuidő és az 5 perces forrólevegős flash dry öntisztítás mind a pozitív oldalt erősítik. De hogy ne csak dicsérjem, beszéljünk egyébként a hátrányokról is, mert tökéletes kütyű nincsen. A súly és a méret az egyik. Bár a Smooth Drive motoros
asszisztens igazából sokat segít, a gép maga fizikailag nehéz. Ha emeletes házad van, ha lépcsőn kell cipelni, hát nem lesz egy leányálom, ráadásul a dokkolóállomás is hatalmas helyet foglal, ezt nem fogod tudni eldugni egy kis szekrénybe. A tartályok ürítése sem pillanatok kérdése, és bár a gép elmossa magát, a 0,75 literes koszos víztartályt bizony nekünk kell kiüríteni és elmosni is. Hogyha ez elfelejtődik, akkor hiába a flash dry szárítás a kefén, a tartályban lévő zárt, koszos lép pár nap után brutális szagokat tud árasztani. A hangasszisztens sem mindenkinek való. A gép ugyan beszél hozzánk angolul, szólhat, ha kér vizet, vagy ha tele van a tartály. Ez az első héten tech demónak jó, és hosszabb távon viszont szintén hasznos lehet, de valakit esetleg zavarhat, de ez szerencsére applikáción keresztül kikapcsolható, vagy éppen halkítható. És ami még vízválasztó lehet, hogy a szőnyegek is ki vannak zárva. Fontos tudni, hogy ez egy kemény padló tisztító, vastag, bolyhos szőnyegek porszívózására, a nedves henger miatt szinte abszolút alkalmatlan, szóval ez megint csak egy kicsit szűkíti a felhasználóknak a körét. És hát az ára sem filéres, hiszen 370 000 forintba kerül. Kevés az alternatíva, de ennyiért konkurens lehet esetleg a Dreamy H14 Pro, ami nem rendelkezik ennyire fejlett dokkolóval, a Roborock Diet Pro Combo, de a Tineco tisztább munkát végez nála, vagy éppen a Dyson Wash G1, de az inkább csak egy sima felmosó ehhez képest. Ha tehát főként csempén, járólapon, laminált parkettán, vagy éppen vininen, esetleg más felületen, ami ilyen szőnyegmentes, ott takarítasz, és fontos számodra, hogy egyetlen lépésben porszívóz és fel is mos, akkor ez az egyik legmegérősebb választás, jelenleg a prémium kategóriában. Ha viszont a lakás nagy része vastag szőnyeg, vagy csak alkalmanként használnád, akkor valószínűleg nem tudnád egyébként teljes mértékben kihasználni azokat az extrákat, amelyek miatt ez a modell ennyibe kerül. Az én összbenyomásom az, hogy a Tineco nem egy teljesen új irányt mutatott, hanem egy már eleve működő koncepciót csiszolt tovább. És sokszor pont ezek az apró finomságok azok, amelyek egyébként hosszú távon a leginkább számítanak a mindennapi használat során. Vagy tévedek? Mit gondoltok róla? Van értelme az ilyen felmosó porszívóknak, vagy elég egy root porszívó, esetleg egy robot porszívó is a mindennapokra? Írjatok meg kommentben, és nyomjatok egy lájkot is az algoritmus miatt, én pedig köszönöm szépen a figyelmet, szép napot! Sziasztok!